lehetősége lett most a Magyar Nemzeti Galériának, hogy egy ilyen avantgárd gyűjteményt bemutathatott, mert ez az anyag így még soha nem hagyta el a Jekatyerinburgi Múzeum falait. Egy-egy darabot, hiszen vannak nagyon fontos, remek művek ebben a gyűjteményben, gondolok Malevicsre, Udalcovába, Rodchenkóra, Liszickire, egy-egy darabot nyugati múzeumokban már kölcsönkértek különböző kiállításokra, de a teljes gyűjtemény az a 40 darab, ami 1920-ban Jekatyerinburgba került, ez még így együtt soha nem szerepelt külföldi múzeumban. És nagyon érdekes, hogy a leírásban olasz szerepel, de ha megnézzük a repedéseket, biztos, hogy benne van. Он делал первый слой там поверху уже масла. То есть, может быть, нижний слой темпера. Az is lehet, hogy az alapozása temperát tett, és utána rá olajfestékek. Azt mondta, hogy nagyon jó minőségű festékek voltak akkor Oroszországban, de valahogy Malevics egy kicsit a temperával, tehát természetes anyagokkal is vegyítette az anyagot, de nagyon megleptek egyébként a színek, mert hogy nagyon élénk színek is, és vannak benne kevert színek is, ugye ez a lilás, rózsaszínes, ezt így életben nagyon érdekes, és nagyon bátor tulajdonképpen ezzel az élénk vörössel, nagyon, nagyon kiegyenlített és nagyon mozgalmas kép, nagyon, nagyon erős képe ez a Malevicsnek, szerintem az egyik legjobb kép. De még a Káró Bubi csoportról még nem ejtettünk szót, ami pedig a Jekatyerinburgi Múzeum gyűjteményében egy jelentős anyag. Ez a Káró Bubi csapat, ez Larionovtól indult, és valószínűleg ő is találta ki ennek a csoportnak az elnevezését, ami a magának a kártyalapnak a ábrázolásából eredhetett, de ők aztán elhagyták ezt a csapatot a feleségével, Goncsarovával, de ez egy önálló csoportként tovább működött a 20-as évek közepéig. Polgár pukkasztó stílust találtak ki maguknak, tehát a hagyományos műfajokat, mint csendélet és portré továbbra is megőrizték, de az ábrázolás az szándékosan erőteljes, bumfordi, nagy darab, erős formákkal, erős színekkel, adott esetben óriás kezekkel és hatalmas erővel rendelkező figurának beállítani, de a női figurák is abszolút, hát most tramplit, kimondottan szándékosan trampli, nagy darab, keleti nőiességgel rendelkező figuráként jelenítették meg. Hát természetesen a fogadtatás az rendkívül ellenséges volt, és botrányos volt, abszolút botrányos volt, de ez is volt a szándék.